köszöntelek én és Károly. Gyertek, hogy elég, hogy mindenki szembeálljon az anyukájával. Kicsit, te is eljöttél. Úgy mindenki jól lássa, hogy még egy picit, Andorka, még egy picit húzza a szívet. Arra még egy kicsit húzza a szívet. Anyu, megfőzi a krúzsi, megfőzi a krúzsi, megfőzi a tejben is, de engem nem főz meg, mert én így is ennivaló vagyok. És akkor most egyenként felköszöntik a édesanyjukat versekkel. Mondom a nevét ki az, aki elsőnek jöjjön. Nagy Attila Boton. Nagy Attila Boton. Attila, te is állod a szívem. Ide közelebb keresd meg anyádhoz, hol van, én most nem is látom. És felé fordulod, és már kezdheted. Édesanyám. Anyát napja. Hosszú verset nem tudok még, inkább megöleljem. Szaladj oda veled. Inkább megöleljem. Megöleljem. Ott maradhatsz anyánál, csücsülj az ujjével. Igen? Te vagy. Én kis világ, mesélhettem. Ha nem legyen, akkor vége, nem jönnek ki a virágok, virág nélkül, de szabad lenne. ez a világ. Szaladj oda, öleld meg anyát. Réka, Mira, Lilike, Leila, Jessica, ha véletlenül nem a tiédet kaptad, visszacseréljük majd, jó? Cseréld el. De 100 szó sem elég anyám elmondani nekem, azért, hogy létezem, hogy adtál életet, s minden nap szüntelen, gondolat viselek. Szaladj veled meg anyám. Andor,
Legalább nem jön. Nem jön, jó van. Hanna. Jessica, téged is meghallgatottam, Hanna, légy szíves. Juhász Tomi, Dobos Peti. Ma anyád napja van, De 100 szó sem elég, anyám elmondani, lelkem köszönetét. Azért, hogy létezem, adtál életet, és minden nap szüntelen gondomat viseled. Mi van, Petyám? Úgy, hogy megtanultad a Páulusztól. Ügyes volt. Anyád napja, ünnep a kis szívemben, hosszú verset nem tudok, én Gyerekek, akinek itt van a nagymamája, az most jöjjön ide vissza hozzám. A virágot hagyott anyánál, mert az az övé. Gyerekek, akinek itt van a nagymamája, mindjárt hozni kell. Ne menj el, ne vedd még el a virágot. És csak Heninél ad még nekünk virágot. Mindenki van belőle. Már van. Gyere, nyújtsad ezeket is. Gyertek, álljunk egymás mellé, és mindjárt kapok nekünk virágot. Gyere, nem menj még el, Cica, gyere vissza, még rendösszedjük a ruhát. Jó. Mondjuk el a nagymamáknak a verset. Mint a kertész a virágai, gondozza és neveli, úgy becéznek, búvnak engem, nagymamám szemei. A virág az illatával mondja azt, hogy köszönöm, én meg a sok jót szívem melegével köszönöm. Szaladj és puszilgasd meg a Hát ennyi lett volna a nagyon rövid kis köszöntésünk, de annál nagyobb szeretettel készültünk a gyerekekkel rá. Köszönöm szépen, hogy eljöttek és meghallgatták. És most akkor azt szeretném kérni az édesanyáktól, hogyha egy negyed órát még ránk tudnának szállni, akkor maradjanak itt, hogy a legfontosabb eseményeket, amik még májusban várnak ránk, az gyorsan megbeszélni. Jó? Köszönöm szépen. Elnézést, akinek a kisgyereket